aki nem végzett iskolát, és akkora falakat fölépítettek a hivatásos iskolázott művészek az amatőrök felé, hogy én ezt nem igazán értettem soha meg. Én mindent megteszek, hogy ezek a falak leomoljanak, hiszen a közösségünkben is nagyon sok olyan amatőr festő van, akit méltán nevezhetnénk profinak. És ha jól belegondolunk, akkor, hogy a régi világban voltak nagyon jó festők. Ők se attól lettek híresek és nagyon jó festők, hogy elvégezték az egyetemet, mert annak idején nem is volt lehetőség, egymástól tanultak, ugyanez folyik az amatőröknél is. Tehát egymástól megpróbálunk tanulni, biztos, hogy jobb lenne, ha technikailag többet tudnának, de ezt kemény munkával azért össze lehet hozni, és nem olyan fontos az, hogy valakinek iskolája legyen. Tudjon festeni, szeresse, amit csinálja jó képeket, és innentől az amatőr is profi lesz. Az amatőr festőknek lassan 3 éve egy saját, interneten könnyen elérhető közössége van. A networkös oldal Zsidelkovics Mihály egy régi barátjával alapította, akik annak idején nem is gondolták volna, hogy milyen sokan csatlakoznak majd ehhez a művészközösséghez. Naiv fejjel azt gondoltam, hogy ketten alakítunk egy közösséget, és akkor majd felrakjuk egymás képét, megnézegetjük, jól beszélgetünk is. És akkor ennyi, tehát semmi komoly szándék nem volt ezzel. És aztán csak egyszer csak elkezdtek csatlakozni hozzánk. Először 5-en, először 10-en, akkor mondtuk, hogy fú, de jó sokan vagyunk, már hát nem is gondolta volna az ember. Aztán 100-an, aztán 200-an, aztán a 500-nál már azt mondtuk, hogy hát ez a csúcs, ilyen nincsen. És most ott tartunk, hogy 1600-nál többen vagyunk, és rengeteg belépőnk van. Most is az összetétele a közösségünknek egész a 6 évestől egész a 96 évesig tart. Rengeteg diplomásunk van, nagyon sok végzett profi képzőművész, aki csatlakozott hozzánk. Ha jól emlékszem, talán 27 000 kép van fönn galériákban, lehet egyéni galériákat nyitni, és oda rak föl mindenki képet. Megbeszéljük, ha valaki érdekel, akkor véleményt is mondunk rá, de ez tulajdonképpen csak egy publikálási lehetőség. Volt egy akkora kiállításunk, ami Magyarország történetében amatőr szinten a legnagyobb volt, azóta se volt ennél nagyobb, ahol 120 művésznek a 250 képe lett kiállítva. Ez egy karitatív lehetőség is volt, mert akkor volt az árvízes időszak, és akkor ebből a 120 művészből 50 fölajánlotta művét, képét az árvízkárosultaknak a megsegítésére, a baptista szeretett szolgálaton keresztül bonyolítottuk ezeket a felajánlásokat, valamennyivel hozzájárultunk ez a Csobás segítő mozgalomhoz. Through these fields of destruction, baptisms of fire, I've witnessed your suffering as the battle reached high, and though it hurt me so bad, in the fear and